Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája két embertípus, akit a narcisztikus nem tud tolerálni. A narcizmus fogalma önzőséget, mindenre feljogosítottságérzetet, alacsony empatikus, tehát alacsony érzelmi empatikus képességeket, felsőbbrendűségérzetet, manipulatív viselkedést, arrogáns viselkedést, tehát főként ezeket foglalja magában. Ezek a jellemzők meghatározó szerepet játszanak a narcisztikus személyek kapcsolataiban és az interakcióikban. Továbbá sok narcisztikus kontrollmániás, és nagyon nehezen viseli el, ha valaki ellentmond neki valamiben, vagy éppen megkritizálja őt. Diverzitást képviselő személyek, tehát a sok színűséget megtestesítő személyek, az első csoport, amelyet a narcisztikusok nehezen tolerálnak, azok az emberek, akik különböző véleményeket, értékeket, más fajta életmódot képviselnek. A diverzitás számukra, a narcisztikusok számára az egy nagyfokú fenyegetés jelent, mivel az eltérő nézőpontok azok nagyon zavarba hozzák őket, képtelenek elfogadni, hogy valaki másképp is gondolkodhat, mint ők. Ez a viselkedés különösen akkor válik nyilvánvalóvá, amikor a diverzitást képviselő személyek azok nyíltan kifejezik a saját nézeteiket, ez pedig konfliktushoz vezet. És ez túlmutat egyfajta puszta snasz véleménykülönbségeken. Tehát ezek az emberek, a diverzitás képviselő emberek egyfajta tükröt tartanak a narcisztikus személyeknek, tehát rávilágítva arra, hogy a világ az milyen sokszínű, változatos, és nem korlátozódik egyetlen szűk nézőpontra. Ez azonban súlyosan zavarja a narcisztikusokat, akik a saját értékrendjüket és a saját világnézetüket az abszolút igazságként kezelik. A narcisztikusok merev emberek, szűklátókörűek többnyire. Amikor a diverzitást képviselő személyek bemutatják a saját eltérő értékeiket, véleményeiket, életmódjukat, a narcisztikusok ilyenkor fenyegetve érzik magukat. Ez a fenyegetettség érzés, ez abból fakad, hogy a narcisztikusok nem tudják azt elfogadni, hogy léteznek érvényes nézőpontok az övéken kívül. És az ilyen típusú interakciók azok felfedik a narcisztikusok korlátait, tehát rámutatva arra, hogy nem képesek elfogadni vagy értékelni különbözőségeket. A narcisztikus szerint mindenkinek olyannak kellene lennie, mint ő saját maga. Tökéletesnek. Mindenkinek ugyanúgy kellene gondolkodnia. A diverzitás nyílt kifejezése az konfliktusokhoz vezet a narcisztikusokkal, mivel ők hajlamosak az eltérő nézőpontokat egy személyes támadásnak vagy kritikának értelmezni. Aztán ott van náluk az empátia hiánya, a narcisztikusok jellemzője az empátia hiánya, ez még inkább megadályozza őket abban, hogy megértsék és értékeljék a diverzitást. Az érzelmi empátia képessége, tehát hogy mások érzéseibe beleérezzük, átérezzük, ez elengedhetetlen a különbözőségek elfogadásához. A narcisztikusok hiányosság miatt nem igazán tudnak pozitív kapcsolatokat kialakítani azokkal, akik nem osztják az ő világnézetüket. Az önigazolás keresése. A narcisztikusok igyekeznek a környezetüket úgymond úgy alakítani, hogy az megerősítse őket, és megerősítse a világnézetüket is, tehát a diverzitás képviselő személyekkel való interakció során, azonban ez a törekvés ez kudarcot val, ami további frusztrációt, ellenállás vált ki a narcisztikusokban. Ugyanis a narcisztikusok számára a diverzitás elfogadása azt jelenteni, hogy a saját nézőpontjukat relatívnak, és nem pedig abszolútnak kellene tekinteniük, ez pedig alapvetően ellentmond a saját énképüknek, az ő világszemléletüknek. A narcisztikusnak ugyanis mindig abszolút igaza van mindenben. Következő csoport az igazságot kimondó személyek. Az igazságot kimondó személyekkel szembeni narcisztikus intolerancia jelensége az mélyebb pszichológiai dinamikákat tár fel, amelyek középpontjában a narcisztikus személyiségzavar sajátosságai állnak. Tehát ez a csoport, az igazmondó személyek különösen kihívást jelentenek a narcisztikusok számára, mivel közvetlenül érintik azokat az alapvető bizonytalanságokat és félelmeket, amelyek a narcisztikus személyiségzavar mögött meghúzódnak. Az igazságot kimondó személyek által megfogalmazott kritika vagy egy ellenérv
ez gyakran fenyegetésként jelenik meg a narcisztikusok számára. Ez a fenyegetettség érzete abból adódik a narcisztikusoknál, hogy nagyon érzékenyek a saját énképük és a úgymond hatalmuk megkérdőjelezésére. Az igazság kimondása, különösen ha ez egy kritikát tartalmaz, akkor ez közvetlenül támadja azt a tökéletesnek és kifogástalannak tartott képet, amelyek a narcisztikusok magukról kívánnak fenntartani. A kritika elutasítása, hát a narcisztikusok nem képesek konstruktívan fogadni a kritikát, tehát ehelyett a kritikát azt egy személyes támadásként értékelik, ami védekező reakciókat vált ki belőlük. Ez magában foglalhatja az elutasítást, a tagadást, vagy egy még erőteljesebb ellentámadást az igazmondó személlyel szemben. A narcisztikusok hajlamosak a kritikát elhárítani, és gyakran indítanak ellentámadást, lejárató kampányt azok ellen, akik kritizálják őket, próbálva ezzel lekicsinyelni, hitelteleníteni őket. Nem áll távol tőlük a karaktergyilkosság sem, ha valaki nagyon megsérteni őket az igazság kimondásával. Az önvédelem mechanizmusa, a narcisztikusok önvédelmi mechanizmusokat fejlesztettek ki, a hamis ént, hogy megvédjék énképüket a kritikáktól és az igazságtól. Ez magában foglalhatja például a projekciót, tehát a saját hibáik másokra való áthárítását, kivetítését, vagy akár az áldozat szerepének a felvételét is. Ezt is előszeretettel játsszák, ezek elterelik a figyelmet a saját hibáikról és a hiányosságaikról. A konfliktusok elkerülése, hát bármilyen meglepő, de sok narcisztikus az gyakran igyekezik elkerülni vagy minimalizálni a konfliktusokat az igazságot mondó személyekkel szemben, különösen ha úgy érzik, hogy nem tudják kontrollálni ezt a helyzetet, vagy nem tudnak győzni a vitában. Ez a viselkedésük pedig egy módja lehet a konfliktusok elkerülésére, vagy a helyzetből való kivonulásra, különösen ha úgy érzik, hogy nem képesek megvédeni magukat ezzel a kritikával szemben. A narcisztikus emberek nem fogadják el azokat, akik őszintén megmondják nekik a véleményüket, hosszú távon ez pedig egyértelműen problémákhoz vezetett a kapcsolataikban, legyen ez egy párkapcsolat, legyen ez egy baráti kapcsolat, vagy akár családi, tehát idővel magányosnak, kiközösítve érezhetik magukat, tehát gyakran előfordul, hogy távol maradnak azoktól az emberektől, akik őszinte visszajelzést adnak nekik, ez pedig csak tovább súlyosbítja a narcisztikusok lelki problémáit. Ez a fajta intolerancia nem csak egy egyszerű viselkedés minta, tehát sokkal inkább egy bonyolult védelmi mechanizmus, amely megvédi őket a úgymond belső kételjeiktől, félelmeiktől, ugyanakkor sajnos akadályozza őket abban, hogy igazán megismerjék önmagukat és személyesen fejlődjenek. Az igazmondó személy az nem feltétlenül, sőt abszolút nem azon van, hogy most megbántsa a narcisztikust, de sajnos a narcisztikus az, tehát bármit, ami nem az ő világnézetén alapul, azt egy kritikának, egy nagyon mély kritikának és fenyegetésnek érzékeli, és képtelen befogadni. A hosszú távú következmények, hát a narcisztikus emberek viselkedése széles körben gyakorol hatást, tehát nem csak a környezetükre gyakorol hatást, hanem saját magukra is. Az, hogy nem fogadják el a különböző véleményeket, vagy éppen az őszinte visszajelzéseket, hát csak a kezdet, a viselkedésük az sokkal átfogóbb következményekkel jár, amikor a kapcsolataikról van szó, a narcisztikusok küzdenek az intimitás megteremtésével, mivel nem igazán mutatnak empátiát, és inkább a saját igényeik kielégítésére összpontosítanak, kapcsolataik azok felszínesek maradnak. Nem tudnak mély emberi kapcsolatokat kialakítani, és a munkahelyen is hasonló a helyzet. A narcisztikus emberek nagyon is hajlamosak a konfliktusokra, tehát állandóan meg lehet figyelni, hogy a munkahelyen konfrontálódnak, gyakran akadályozzák a csapatmunkát, az együttműködést, mivel dominanciára és versengésre törekednek. Továbbá, mivel úgy gondolják, hogy minden csak is kizárólag úgy lehet jó, hogy ők ezt elgondolják, abszolút rugalmatlanok a többi munkatársal szemben. Ez nem csak a munkahelyi légkört teszi igencsak nehézkessé, de ez hozza magával, hogy a projektek és az egyéni karrier előrehaladását is gátolja. A narcisztikus emberek teljes mértékben elutasítják az önkritikát és a személyes fejlődés lehetőségét, ez korlátozza őket abban, hogy az életükön javítsanak, és megnehezíti számukra az élet kihívásainak kezelését. A hamis én
amivel a narcisztikus rendelkezik, az nem tud hova fejlődni. Itt van azzal a probléma, hiszen milyen a hamiség? Tehát istenségként tekint magára, aki minden halandó ember felett áll. Az intoleranciájuk és a konfliktuskereső hajlamuk miatt gyakran társadalmilag is elszigetelődnek, hogy a kapcsolataik romlanak, az idő megy előre, egyre többen elfordulnak tőlük, ami még inkább megpecsételheti az elszigetelődést. Mindez a narcisztikusok érzelmi jólétére is kihat, tehát megjelenhet náluk a depresszió, szorongás. Sok narcisztikus az elmagányosodva éli az életének utolsó fejezetét, mert mindenkit elmart maga mellől. Összességében a narcisztikus rugalmatlan viselkedésének komoly következményei vannak, amelyek mélyen érintik a narcisztikus életét is, és a kapcsolataikat is. A változás felé való nyitottság és a személyes fejlődésre való törekvés az kulcsfontosságú lenne egy narcisztikusnak, de sajnos sokan közülük annyira merevek és annyira elképesztően rugalmatlanok gondolkodásban, hogy ezzel megpecsételik véglegesen a saját sorsukat is. Ennyit mára, én köszönöm a figyelmet, ha hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámra pedig több mint 200 videó van feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!